Nagyon szépen köszönöm a meghívást, és nagyon örülök, hogy ilyen sokan itt vagyunk. Amikor ezt a kérdést megkaptam, akkor nyilvánvalóan arra gondoltam, hogy hát ez a Ratko korszak. Tehát most az elkövetkező időszakban arról fog beszélni, hogy mi volt ez a Ratko korszak, hogyan értékeljük, és mitől lett korszak egyáltalán. Ha minden igaz, van egy szlájdunk, köszönöm szépen, és itt látszik az, amit a demográfusok dudornak hívnak szakszerűen, amikor itt 1953-ban van az a két türemkedés, amikor hirtelen nagyon sok gyerek születik, és erről szeretnék beszélni, hogy hogyan, mi az a kontextus, amiben itt beszélünk. A legfontosabb az, hogy a terhességmegszakítás Magyarországon az 1945. februárja óta szabad, mert hogy a szovjet katonák által elkövetett tömeges nemi erőszak eredményeképpen lehetővé vált, hogy egy nő, hogyha úgy gondolta, belehetett a kórházba, és azt mondhatta, hogy ő abortusz szeretne, és ezért is már nagyon óvatosnak lenni a statisztikákkal, mert ha ránézünk erre a KSK statisztikára, az látszik, hogy nem lenne abortusz, ugye? De ettől függetlenül ez az a kontextus, amiről beszélünk, és különböző tényezők járultak ahhoz hozzá, hogy ez megváltozott. Az egyik az, hogy a szovjet mintát másolta Magyarország, ahol 1936-ban betiltották az abortuszt, noha a Szovjetunió volt az az ország 1920-ban, amelyik először liberalizálta az abortuszt, és 1936 óta folyamatosan a szocializmus és a kommunizmus győzelme, valamint a hadsereg mérhetetlen emberigénye miatt folyamatosan nyomás alatt voltak a nők, hogy minél többet szüljenek. A másik ok, ami miatt ez a úgynevezett Ratko korszak elindult, az a nőgyógyász szakkollégiumnak a folyamatos nyomása, akik úgy gondolták, hogy ezek az abortuszok ezek nem megfelelőek, és hogy ők a szakmailag jobban örülnének, hogyha gyerekek lennének. Ha megnézzük ezt a Dudort, akkor azt látjuk, hogy ebben az időszakban sok gyerek született, de nem utána ez a sok gyerek utána nem született, tehát több gyerek nem született utána, mert hogy ez az időszak, ami összesen 9 hónapig tartott. Tehát amikor arról beszélünk, hogy a Ratko korszakot betiltották az abortuszt, ez nem így van. Összesen 9 hónapig, 1952. augusztus 1 és 53. április 1-e között, amikor egy nő bement a kórházba és azt mondta, hogy ő terhességmegszakítást szeretne, akkor az az ok, hogy családi ok, az nem szerepelt. Tehát az, hogy ő szociálisokból, vagy családiokból, vagy csak nagyon ragaszkodott ehhez, ez nem szerepel a között a lista között, ami miatt ezt az abortuszt el lehetett volna végezni. Említettem, hogy ezek előrehozott szülések voltak, nem növekedett meg jelentős mennyiségben a gyerekeknek a száma, ebből is látszik, hogy utána van ez a nagy csökkenés, és többek között azért is, mert az a szintén a statisztikákkal nagyon óvatosan kell bánni, az abortuszok száma az nem csökkent, hanem nem látszik a statisztikákban. Mert hogy a ki nem hordott terhességeknek a száma növekedett meg, és nem az abortuszoknak a száma. Tehát ebben az időszakban körülbelül 15 ezerrel ugrik meg a ki nem hordott abortuszoknak, a ki nem hordott terhességeknek a száma, ami tulajdonképpen bújtatott abortusz volt. Ebben az időszakban hatalmas propaganda kampány következett be, és ez a propaganda kampány ez az anyaságnak a dicséretét és az anyaság kultuszát erősítette, ami azért érdekes, mert 1948-tól folyamatosan a női emancipációról volt szó, itt viszont az anyaság kultuszáról volt szó. Most kaptak először a nők fizetett szabadságot, szoptatási szabadságot, és ez az, amelyik az egyik ilyen kampány, ami érdekes módon szembe ment ezzel az emancipációs törekvéssel. Volt aztán egy másik propagandakampány, mégpedig kriminalizálták a terhességmegszakítást. Rákosi Mátyás személyesen utasította a rendőrséget, hogy figyeljen oda ezekre úgynevezett illegális terhességmegszakításokra. Minden rendőrségen ki kellett rakni a falra abortusz térképet, és hogy ezeken folyamatosan kellett jelezni, hogy mi történik ott a környéken.
Elmondtam azt, hogy ez alapvetően nem változtatta meg a népességszámnak a növekedését, hanem előrehozott szülésekkel, később azok az anyák nem döntöttek úgy, hogy további gyereket vállalnak, hanem ez lett egy nagyon népes generáció, ami erősen megterhelte a szociális ellátórendszert. És végül is összefoglalóképpen azt szeretném mondani, hogy kétfajta dolog volt, amit ebből a Ratko korszakból, ami tulajdonképpen nem is korszak, mert ez a 9 hónap, le lehet szűrni. Az egyik az, hogy a jogi ismeretek azok nagyon fontosak voltak, és egyénileg nagyon jól el lehetett intézni ezeket a terhességmegszakításokat, hogyha valakinek megfelelő ismeretei voltak, és személyes kapcsolatai. És az a tulajdonképpen a konklúzió, hogy ebben a korszakban az egyének számára ez a terhesség személyessége ez megváltozott, és ezért a személyességért nagyon meg kellett küzdeni. És ez a küzdelem az, amit tulajdonképpen itt utolsó üzenetként hagynék, mégpedig az, hogy a különböző beavatkozásokkal szemben az egyének mindig lehetősége van harcolni. Köszönöm szépen! Most érzem, hogy ez az 5 perc mennyire rövid a mondandód alapján, de azért egy kérdés, hogy tehát akkor az az állítás, hogy az abortusz törvények szigorítása vagy enyhítése effektíven nincsen hatással a születésszámra, hiszen a nők megoldják, máshogy oldják meg kapcsolatok, illetve, hogyha ez az állítás, akkor van-e ellenpélda, van-e olyan ország, ahol viszont igenis közvetlenül hatott a születésszámra? Azt nem mondanám, hogy nem hatott a születésszámra, mert lehet, hogy itt is ülnek körünkben olyanok, akik a Ratkókor, úgy ebben az időszakban születtek a szülei, vagy a nagyszülei már. De hogy az biztos, hogy a propaganda kampány, nagyon komoly hatása van arra, hogy azoknak a szülőképes nőknek a gondolkodása és az élethez való kapcsolata az megváltozik. Tehát az, hogy 47-től 52-ig azt hallotta mindennél, hogy kell menni a gyárba, és mindenki egyenlő, és a férfinő egyenlő, ehhez képest akkor megváltozik, és az anyaság kultusza is tele van, az újságok tele vannak jószagú csecsemőket ölelgető nőkkel, csak nőkkel, tehát a férfiak hiányoznak. Tehát itt tulajdonképpen a nőképben következik be egy változás, hogy a nők azok, akik ezért felelősek, nekik kell ezeket a gyerekeket produkálni, a férfiakról nincs szó. Tehát az apák azok ugye mérsékelten vannak jelen, és hogy az is, hogy különböző nőknek vannak kapcsolatai, akik ezt el tudják intézni. Nagyon függ ez a társadalmi helyzettől, a pénzügyi helyzettől, az oktatási helyzettől, a regionális helyzettől, tehát hogy ki hogyan tud ezekhez a szolgáltatásokhoz hozzáférni, az nagyon-nagyon különböző. A másik dolog, ez egy történet, hogy ez az abortusz térkép, vagy hogy igen, tehát amikor kriminalizálták. Te láttál ilyet? A budapesti levéltárban van ilyen, igen. És hogy oszlik meg, vagy hogy van följegyez, hogy ott megy valaki és húz egy strigulát a kerületre, vagy hogy? Nem, hogyha jelentenek, tehát az abortőrök elleni harc, az körülbelül, az egy nagyon fontos mozgalom volt, mert hogy különböző ellenségképeket kell kreálni, és az ellenség az abortőrök elleni harcban az 2 fontos társadalmi csoport volt. Az egyik az a cigány, aki ilyen rossz, cigány, ilyen vajákos asszony, aki ilyen szörnyű mindenféle kocsvalékokat ad a derék magyar anyáknak, hogy azok ne szüljék meg a gyereket. A másik pedig a zsidó orvosok, akik viszont pénzvágyból bármit megcsinálnak, és szembe mennek a szebb magyar jövő és a szocializmus építésével szemben. Tehát, hogy ezek nem ártatlan történetek, hanem ezek komoly ellenségképek, és amiket itt létrehoztak, és ennek a hidegháború kontextusában azért nagyon nagy visszhangja van. Tehát ugye folyamatosan félnek a háborútól, szükség van arra, hogy valami ezt a háborús, minket támadnak típusú hangulatot, ezt folyamatosan fenn kellett tartani, miközben a Szovjetunió részéről folyamatosan van a nyomás. Igen. Várjál, csak nézem gyorsan, hogy abortusz térkép, ez nagyon durva, igen, erre kérdeztem rá én is. Nézem, hogy van-e benne olyan, ami esetleg kicsit rövidebbet írjatok, azt javaslom, azt tudjuk átfutni.
alig porák ezek az ellenségek, és jó, inkább vélemények, mint kérdések. Utólag te is megnézheted a Facebookon, a TASZ Facebook oldalán. Köszönjük szépen az előadásodat!